Jó estét kívánok mindenkinek! Legutoljára Ernő barátom meghívására egy nagyon jót horgáztunk Lajos Mizsén, a Fish Arena horgásztavon. Ha már meghívott, úgy illik, hogy ezt viszonozzam is, melynek most jött el az ideje. De hogy vigyek bele egy kis csavart, olyan horgászvizet választottam, ahol még egyikünk sem horgászott, mindkettőnk számára egy idegen víz, igazi nagy kihívásokkal, így jutottunk el a román határ szélére, Lőkösházára. Kora délután érkeztünk erre a csodálatos bányatóra. A naptár ősz mutat, de az időjárás télies, pillanatnyilag -2 fok van. Látszik rajtunk is, előkerültek a termoruhák. Amint megérkeztünk, az első dolgunk az volt, hogy a bolyáinknak az általunk vélt legjobb helyet megtaláljuk, megetessük azt, és a végszerelékeinket bejuttassuk oda, hisz nagyon kevés időnk maradt, táborépítést is már sötétben tudtuk befejezni. Nem vagyok benne biztos, hogy otthon több cucc maradt, mint amit elhoztunk magunkkal. Kicsit még fújjunk ebbe is. Ez kész. Kukoricát mennyit tegyünk bele még, Tomi? Hát még 2 lapáttal dobjál bele legalább így az elején, aztán majd szépen lassan elhagyjuk. Még egy ennyit. Úgy szerintem elég. Készül az alapozó etetésnek szánt anyag, amely tartalmaz főtt kukoricát, illetve főtt natur tigrismagyarót, halibutpeletet 16-os méretben, illetve minden bójára szórunk még fél doboz black squid, főzött boilit, és még fél doboz főzött green pepper boilit szórunk minden bójához. Ernő összekészítette az alapozó etetéshez szükséges tologatóanyagokat, jöhet a horgásztúr egyik legmeghatározóbb és legfontosabb feladata, ez pedig a bójázás, helykeresés. Ebből is látszik, hogy a horgászat egyre inkább technikai sportnak is számít, hiszen egy ilyen bányatavon az 1 méteres víztől a 20 méterig mindenféle lehetőségünk van. Meg kell keresni, hogy melyik rétegben mozog a hal, és megpróbálni azt meghorgászni, lebójázni. Radar nélkül egy ilyen tóra elindulni horgászni gyakorlatilag esélytelen. Tehát olyan, mintha saját magunk mögé horgásznánk a partra. Annyira változatos a medeorrajzat, mint csak a mélység, akadók, egyszerűen elengedhetetlen a használata. Itt is szépen törik alá. Na, itt lesz a jó. Egész jó volna itt leraknád. Ez jó lenne egy bújának. Aha, pont azt akartam mondani. Jelöljük is meg. Egyik bújámat kitesszük valami relatív sekélyebb vízre, úgy látom, ez is több mint 6 méter, sőt lassan 7. Másikkal keresünk majd még egy ettől is mélyebb területet. 10 méter köré szeretném. Ez itt elég jól néz ki, szerintem jelöljük is meg. Megtaláltuk a törésünket, 10,5 méteres vízre, ez lesz a másik etetésem. Negyedik bójánk is bekerült a vízbe. Ide is elszórjuk a kiszemelt fél kilós mennyiséget, inkább a bója elé, maguktól egy picit távolabb. Ezeket inkább már a nagy pontyoknak szánjuk. Vödörmag is pillanatokon belül elfogy. Szerelünk, behúzunk, és akkor kezdődhet is a horgászat.
Van ám mélység, ehhez azért nem vagyunk hozzászokva. 10 másodpercig pedig az orsó Rozsinor, mire leér az aljára. Dobok mellé még egy-két szem boilit, és irány a part. Örök dilemma szokott lenni egy horgásztúra folyamán, hogy amikor megérkezek, mivel kezdjek tábort építsek, és utána az etéssel, illetve a horgászattal foglalatoskodjak, vagy pont fordítva. Mivel egy idegen vízen vagyunk, ahol még egyikünk sem horgászott, így most megfordítottuk a sorrendet, és elsőnek a bújázással, illetve a szelékek elhelyezésével kezdtünk, hiszen az időjárás nem indokolja, hogy a sátorépítés sürgős lenne, illetve sátort tudunk sötétbe is építeni, helyett már sokkal nehezebb keresni. Ugyan az alapozó etetést elvégeztük, de viszont látható, PVA hálóban pár szem 20 mm-es boilit helyeztünk, ezért ugye, hogy a mélyvíz ellenére a horog környékén koncentráltan legyen egy pár szem golyó. Csalizáshoz erre a szerelékre 18 mm-es bevonatos főzött boilit helyeztem, amit egy főzött pop-up-pal egészítettem ki. Tomival sokat vaciláltunk a csali méretén, én megpróbálom először apróbbal, hát ha jobban adja a halat. Amelyik esetleg jobban felkelti a halak érdeklődését, abban az irányba fogunk elmozdulni méretileg. Akkor mehet is nekik. Le is ért. Épp hogy végeztünk a tábor építésével, nagyon szép húzós kapással jelentkezett a túra első hala. Hideg van, már látszik rajtunk is, hogy felöltöztünk, nagyon gyorsan hűl a levegő. Hasítsam, hogy megtudtam. Oké. Bányatavi gyönyörű szép ponty. De szépen lett. Hogy de szép nyurga. Kristálytiszta vízelőnye, ugye? Tudjuk követni szinte a halunk minden mozdulatát a víz alatt. Fárasztások pillanatában. Nagyon szép és emlékezetes küzdelmeket tud okozni. Mi volt a csalid? Egy szem sima főzött Black Squid golyó. Nem bajoltattad megint túl. Hát nem, de ez adta az első halat. Nem voltam volna, hogy ilyen gyorsan sikerül halat fognunk. Szálkoljuk is meg akkor, meg is adta magát. Elfáradt. Íme a túránk első hala. Gyönyörű szép tőponty, nagyon szép, hibátlan, erőtől duzzadó. Látod, megérte foglalkozni sokat a bújázással, precíz helykeresés gyorsan meghálálta az eredményt. Hát igen, egy igazi csapatmunka volt szerintem. Az előző túrához hasonlóan itt is minden halat pontosan dokumentálunk, hiszen nem csak az a fontos számunkra, hogy milyen csajra éhezett meg az a hal, hanem az is, hogy milyen mélységből fogtuk, hiszen egyáltalán nem mindegy, hogy 5 méterről vagy 15 méterről érkezett a kapás. Ez így van, pár után látni fogjuk, hogy mi az az adott mélység, amiben táplálkoznak, így ott fogjuk őket keresni. Pontosan. Akkor hagyj menjen útjára ez a gyönyörű szépség. Azon töprengek, milyen csalival kellene visszahúzni a végszellékemet, és a figyelmesebbeknek már fel is tűnhet, hogy itt bizony már 2 sor is szerepel. Ernő fogását követően, ahogy visszahúzta a végszelléket, éppen partra ért, már az én botommal ugrottam be mellé, és együtt eredtünk a halam után. Itt az újabb kapás. Reméljük, hogy is egy szép pont lesz. Nem sokat keresel a lány, hál' Istennek. Kíváncsian várom, hogy mekkora lesz. Szépen tartja a mélységet. Picit húzok rajta, ő visszahúz. Ahhoz képest, hogy az előző horgászatunkkor az akadót keresték halak, itt pedig a mélységet használják ki. Igen. Nézd, milyen jól néz ki. Szép, tükrös. Éli a mélységet. Tör vissza fel a fenék irányába, de már az eleje fogytán hozzá.
Ha, kerül még egyet? Nem. De szép kerek tükrös. Már meglesem, mivel fogtad. De az már elmaradt sajnos. Titok marad. Nem lesz az titok. Tintahalas bolyra éhezett meg ő is. Ernél fogása után csupán 36 perc elteltével sikerült nekem is megfogni első lökös házi pontjamat. Egy szép kerek tükörpony formájába. Igazi kis pocakos. Nagyon érdekes, hogy ugyanabból a mélységbe jött nagyjából, mint onnan a te halad is. Ez már jelentett valamit. Volna készszer szép lassan. Picit megpróbálom növelni a csali méretét. Egyszerűen könnyített 24 mm-es Black Boy lesz a csali. Az ízvilágon nem változtatok egyenlőre, hiszen eddig mind a két hal erre érkezett. Ezek szerint itt ez most szimpatikus nekik. Csak megpróbálom a csali méretét növelni. Hát arányosan növekedik vele a halak mérete is. Látszik, azért már lényegesen kedvezőbb az időjárás, mint az éjszaka folyamán volt. Akkor még vastagon fagyott, gyakorlatilag -2 fok alatt volt a hőmérséklet, hatalmas köddel párosulva. Hogy a kapás után nem lett volna nálunk GPS, biztos nem találtuk volna meg a bújjánkat, és hosszas órákon keresztül csónakáztunk volna a vízen, mire kitaláltunk volna. De ha már szóba került a víz, néhány érdekes adatot mondanék róla. A tó bányászat során jött létre a 60-as években, területe 20 hektár, ami még ettől is meghökkentőbb, az a 3 millió köbméter víz, ami itt előttünk elterül. Hogy mit is jelent ez? Ha ez egy átlagos Magyarországra jellemző 2 méteres átlagmélységgel rendelkező víz lenne, akkor ez 140 hektáron terülne el. Ez nem semmi. Kapásabban kollégának ott húzza. Menjünk rá, mert valami megakadt. Oké, induljunk. Pattanj be csónakba. Éppen a tó méreteiről beszéltünk, mikor erőkapás jelzője megszólalt, és egy újabb szép halat fáraszthatunk. Viszont az este folyamán érdekes volt, hogy ahogy besötétedett, szinte azonnal volt egy-egy szép halunk. Ezt ugye önök is láthatták, viszont utána hosszú órákon keresztül csend volt. Még 2 óra magasságában volt egy-egy érdeklődőnk, de sajnos az egyik akadóba rohant, és azért veszítettük el, míg a másik egyszerűen leakadt. Viszont hajnalban, ahogy felszállt a köd, egyre inkább gyorsultak az események, és újra szép halakat fáraszthattunk. Az első reggel egy gyönyörű szép húzós kapás. Szinte felrobbant a jelző a sátorban. Ennek is azért kellőképpen van az ereje. Az utolsó pillanatig nyomja neki. Hát még nem hagyja magát. Na, egy picit még. Akkor meg is van. Most már ez a miénk. Még azért tiltakozik ellene. Itt is. Íme a reggeli ébresztőm, gyönyörű szép tükörponty. Látszik, a köd már kezd felszállni. Ezelőtt egy órával sátorból kilépve rottadókat nem lehetett látni. Nagyon-nagyon hideg volt az éjszakánk. Most olyan 0 fok környékén lehet a hőmérséklet. Most még megmérjük ezt a gyönyörű szép tükröst, és engedem is vissza. Igen szép. És el is ment. Figyeld a jobbos, Tomi. Aha. Ennél húzós kapása után nekem egy sokkal szerényebb, egy pittyenős kapásom jött.
de őt is becsüljük, és bízunk benne, hogy sikerül őt is halra váltanunk. Meglátjuk, mi lesz belőle. Nem semmi érzés itt a közös napkeltében fárasztani. Úgy látszik, a reggel órák lesznek itt a nyerőek. Bejött az előtét zsinórom is. Szépen lassan visszanyerjük tőle a zsinort. Bár a fenéktől nem tudom egyenlőre távolabb belemelni. Érdekes érzés, amikor bejön az előtét zsinórom. Máshogy tudom, hogy még van 20-25 méterem hátra csónakkal. Most hogy gyakorlatilag függőlegesen áll. Nem végig kellett hozzászokva. Szép lassan fel is érkezett a visszatőre. De szép ez is. El is fáradt szerintem. Megvan az újabb reggeli hibátlan pikkelés pontja. Most már kellően kiszórakoztuk magunkat, az első örömhalak megvannak a bányatóból. Nyilván nagyon szép eredmény egy ilyen mély vízből, hiszen még csak 12 órája horgászunk és már szebbnél szebb halakat fogtunk. Viszont szeretnénk azért nagyobbakat is fogni, úgyhogy úgy érzem, eljött az ideje, hogy növeljük a csali méretet. Nem hiszem, hogy problémát fog jelenteni a szebb halaknak felvenni, akár a dupla 24-es csalit sem, hiszen a dupla 18-ast ő is minden további nélkül elhúzta. Mennyi? Küld a nagyapádat is. Mondok egy finom a boili. A hajnali halak után Ernővel meghoztunk egy érdekes döntést, miszerint mind a ketten váltunk egy-egy bottal az extra nagyméretű csali kombinációkra. Elő is kerültek a nagyágyúk 24 mm-es méretben. Ezekből 2 szemet fűztünk a hajszálőkére, biztosan biztos. Ehhez azért már egy nem hétköznapi hosszúságú hajszálőkére van szükség, de hogy ezt még jobban szemléltessük, hoztunk hozzá 1 mm papírt, amit most ki is veszek. Ezzel már jól fog látszódni, hogy mégis mekkora ez a bizonyos hajszálelőke. Ez akkora csali, hogy már elég nehéz lenne egyszerre felfűzni, így külön-külön fogom. Először az egyiket, majd jöhet a párja is. És egy stopperrel megütköztetem, rögzítem a másik oldalról is. Mint látható, a távolság a horog és a csali között is jelentős, de ez a nagyméretű csaliknál így van rendjén. Ez elősegíti a jó akadást. Így látszódik a legjobban, hogy a csali a horogtól több mint 2 cm-re el van engedve. Ennek 2 fontos előnye is van. Az egyik az az, hogy a nagy hal sokkal bátrabban fogja felszippantani így a csalit, és probléma nélkül meg is fog akadni a horgon. A másik az, hogy a kisebb halak felszippantják a csalit, bár egy csippenős kapás lehet, hogy okoznak nekünk, de maga a horog biztos, hogy nem fog megakadni a szájukba. Ezt a csali kombinációt egy szebb, akár 10 kg feletti fogás reményében készítettem, de ami ezután következett, azt igazából a legmerészebb álmaimban sem gondoltam volna. Eljött az első nappali vendégünk, amit nagyon vártam. Egyelőre mire alszik az aljához? De Tomi, ez jó hal lesz. Gyanús. Mindig csak én hiszem azt, hogy én főhúzom innen. Egész jó halnak ígérkezik. Erre alszoljuk a mederhez. Ahogy felhúzom, azonnal vissza is mindjárt oda. Kíváncsi elvárom, mekkora lesz. Nem kicsi, az biztos. Az biztosan mondhatod. De szép. Tomi, ez egy igazi csapatmunka. Te elszed a megfelelő helyre a szelvéket, én meg kihúzhattam a halat. Én húztam be neked, te veszed ki a halat. Mekkora. A hatalmas tükörpontjunk.
Próbáljuk óvatosan megszákolni. Eléred? Megoldjuk. Az igen. Dupla 24. Megtette a hatását. Meg. Fogtunk egy igazi szép bányatavi kerek tükörpontját. Két szem 24-es Blacksfeet Boyra érkezett ez a gyönyörű szép nagy tükörponty. Mi a hallal vívelődünk, a tó két őrzője, addig figyelj az eseményeket, hogy bánunk a hallal. Ha nem jól csinálunk, ők szólni fognak. Egy brutál nagy tükörponty a bányatóból. Nagyon mélyről jött, több mint 12 méter mélységből, de hát a nagyok az asszonyt milyen látnak. Gyönyörű szép. Nagyon szép. Ennek meg igazán lehet örülni. Figyelj, csak ér valamit. Nagy csali, nagy hal. Dupla nagy csali, dupla nagy hal. Az igazság pillanata. (18 kg 98 deka, durván 19. Fantasztikus. Tomi, csak összehoztuk. Nagyon jó helyre tetted, köszönöm szépen. Meglett. A mérlegelésre megérkezett tógazda is, hiszen minden 15 kg fölötti fogást jelenteni kell, hiszen ezek csippelve lesznek. Ekkor derült ki, hogy sikerült megfognom Lökösháza új tórekordját, 18 kg 98 dekával. Hatalmas tükörponty. Hihetetlen bányatavon, ilyen gyorsan. Ennyi barátom. Köszönöm, hogy megtiszteltél minket. Mielőtt visszavinném a végszerelékemet az etetésre, szeretném bemutatni Ernő barátommal, hogy hogyan is néz ki a végszerelőkünk, mivel is horgászunk. Ugye még nem esett arról szó, de ezen a vízen behordásos technikával kell horgászni. Ennek két fő oka van. Elsőként, ami a legfontosabb, hogyha ezt a szereléket csak úgy bedobnánk vaktában az előttünk elterülő vízbe, ami gyakorlatilag sok helyen 18-20 méter, szinte esélytelen nagy pontyot fogunk vele. A másodikra akkor szembesültünk, amikor megtudtuk, hogy milyen közel van a határ. Ugyanis ha abba az irányba eldobnánk a szereléket, és elszakadna a zsinór, csupán 150 méter a magyar-román határ, így a román határőrök gyakorlatilag puskával lőnék vissza azt nekünk. Ha már szóba került így az olmunk, illetve hogy azt visszalőnék nekünk, essen szó hát a végszerelékről, illetve a használt zsinórokról. Az orsó dobjára 30-as Haldorado fluorjáró zsinort töltöttünk, amelynek folytatólagosan kötöttünk még Haldorado Strong Leader 45-ös előtétzsinort. Sokaknak feltűnhet, hogy a végszerelékünkre nem kötöttünk leadkort. Ennek egyetlen egy oka van, mégpedig a halvédelem. Ugyanis a tavon tilos a fonoszsinór használata, illetve a leadkor használata, kivéve ez alól a horogelőke. Ehhez mi PB Product Jellywire előkezsinort használtunk, amelyre 4-es méretű horgót kötöttünk egy horogbefordítóval és alatta hajszálőkéne és topperrel. Clipsnek a PB Producttól választottuk a Hitanant Lead Clipset, amelybe Haldorado Grippa Carp Lead 170-es olmot raktunk. Első hallásra picit nagynak tűnhet ez a 170 g-os ólomsúly, de ennek a használatának két fő oka van. Az egyik a meghorgászandó távolság, hiszen az én bujáim 200 és 220 méteren vannak, míg az Ernőé 160 és szintén 200 méteres távolságon. Tehát ennek a szereléket, amikor letesszük, ennek ott kell maradnia. A másik fő ok, az pedig a meredek törésoldalak, rézsük, ami gyakorlatilag látszódnak a radaron, hogy milyen meredeken húznak lefele, és mi azt szeretnénk, hogy ezek a meredek rézsűnek az oldalára, amikor letesszük a szereléket, ez ott is maradjon. Ennek az ólomnak a kiképzése, a felülete rücskös, emiatt, ha mi ezt egy rézsű oldalra tesszük le, ez valójában ott is fog maradni, és várni fogja az arra járó pontyokat. Milyen szép a táborunk a sötét éjszakába, kis fényfolt, és lassan képződőköd a víz fölött. Ide értünk a bójánkhoz, mutatja a GPS, illetve a valóság is ezt fedi. Azért ám az éjszaka ködben, vagy ismeretlen vízen hatalmas segítség. Gyakorlatilag sokszor az életünk múlt ezen. Azért néhányszor jártunk már erre. Ugye utaltunk némi akadóra, bányató létére, található benne akadó, és mint látható is, gyönyörű szép húzós kapás volt, rájöttünk, utolértük, de viszont már az akadóba. Megpróbálom kipiszkálni az akadóból, óvatosan meghúzgálni. Na, valami van, megindult.
megvárt minket a horog végén. Hiába száll fel a pára. Tiszta vízben még a fárasztást így is nyomon tudjuk követni. Nagyon szép élmény. Azt van, halunk. Mint látható is, halunk befűzte magát az akadóba. Azt hittem az elején, hogy elmegy, de csak egy ágon fel volt akadva a zsinór, a végén várt minket. Gyönyörű szép fárasztást okozott, de viszont csónakba segíteni nem sikerült, ezt sajnálom az egészben legjobban. De hogy mégis milyenek a körülmények? Alig fél órája állt az esőnk, hisz a csónakban is látszik, lassabb több van belül, mint kívül. Ernővel idén már sok horgászaton vagyunk túl, viszont talán ez a túra, amit a leginkább bánok, hogy véget ért. Hogy miért is? A mögöttünk elterülő víz annyira változatos, annyira más, mint a hazai átlagvizek, hogy ez szinte félelmetes. Túl azon, hogy egy túrarekordhallal is megajándékozott minket az a víz, annyi ötlet, lehetőség és kihívás rejlik még benne, hogy ide-jövőre mindenképpen vissza szeretnénk térni. Mielőtt még szó esne a csali választásainkról, van a tóban egy érdekes szabály, amit meg szeretnék osztani önökkel. A tóban természetes szaporulat van jelen, amelyből, hogyha fogunk 5 kg alatt, a horgászhelyen elhelyezett haltartóba kell belehelyezni, amit utána a tógazda átszállít egy nevelőtóba. A túra végéig nálunk ez a haltartó száraz maradt. A legkisebb halunk 5 kg felett volt, igaz csak 48 dekával, de átléptük ezt az 5 kg-s limitet. Köszönhető ez annak, hogy túránkon folyamatosan, módszeresen növeltük csaljaink méretét. Még az elején 20 mm-es boilival kezdtük, azt követte 18-as, 16-os hóember, illetve dupla 20-as süllyedő, ezen keresztül jutottunk el a 24-es dupla kombinációig. Ezzel a tekintélyes méretű, dupla 24-es waftás csaj kombinációval fogtuk meg a túránk legnagyobb halát. Most pedig nincs más hátra, mint a szerelékek kitekerése, táborbontás, és a következő túránkon találkozunk. Viszontlátásra! Viszontlátásra!